Én a hintaválasztói tanácsadó vagyok. Azért jöttem el ide hozzátok, hogy elmondjam nektek, hogy melyik hintát válaszolni. Így értek el, én jobb vagyok, mint a pályaválasztási tanácsadó. Ezzel a munkával elérhetitek a hintázás alminőségű mesterfokát, amivel elérhetitek a hintázás mesterfokát. Köbö. Szóval, itt egy cseppeli hintanálja adni, ami hát elég gagyi, de megmutathatom. Tessék. Maga a hintafajta jó, csak ugye tudjuk, hogy a magyar munkások nem igazán vannak toppon. Szóval, ha igazi hintát akarsz, akkor Japán, az igazi. Ott kapod meg az A+ minősítést, de Magyarországon is van rá lehetőség, hogy A minősítést kapjál nálam. Persze, díjért. Persze. Na, ez persze egy alanyomon. Na, ezt a csodás hintákat, hogy kifejlesztétek a hintázás mesterfokát, az SBT Shoptól, Steven & Bobtól tudjátok megvenni, akiket tudtok lájkolni a Facebookon is. Na szóval, a következő mutatványokat fogom először én bemutatni, utána meg egy amatőr, teljesen ismeretlen emberren mutatom be, hogy milyen gyorsan megtanulható a D-fokozat. Na szóval, először is. Szerintem kezdjük az alapoknál. Először bemutatom, hogy milyen. Ilyenek a hinták, amiket csak a profiknak ajánlok. Látja mindenki? Gagyi. De a profiknak ajánlom. Ilyen a jó. Jó, amit a gagyiknak ajánlok. Na szóval. Első lecke. Na, ha ezt elsajátítottátok, jöhet a második lesz. Bepattanásból indul. Hintázol izomból. Ha ez is megy, jöhet a kicsivel nehezebb fokozat. Ez a fajta. Ami felbe, de nem baj. Ez engem nem akadályoz meg. Kicsit se, higgyétek el. És most megmutatok egy szuper átfordulást. Na szóval... Negyedik lecke. Mivel ezek után annyi sérülést szereztek, hogy most csak ezt tudjátok megcsinálni. Szóval... nem sokára jön az 5. lecke. Stop. Ital. Na szóval, itt az idő az 5. lecke bemutatására. Ez csak az igazán profikot ajánlom az A minősítéshez. Először lassan meg. Látjátok milyen tökéletes, amíg nincs. Kell a vizsgához. Köszi! Na most bemutatom ezt gyorsítva is. Na most jön az a rész, hogy amatőrrel fogom megmutatni mindezt. Egy 5 perc pihenő. Na szóval, a következő alanyon fogom megmutatni, hogy milyen egyszerű is ez. Na, először is lögd el magad, kérlek. Nem jó. Ó, tökéletes. Tedd most hátra a lábad. Majd most. Tökéletes.
első lecke el is van sajátítva. Következhet a második lecke. Kérlek, állj le. Megállásig gyakorolni kell, de elmegy. Második lecke. Csapó 800. Bele kell ugrania. Na, és vajon sikerül-e neki? Ó, gyönyörű, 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 gyönyörű. Egy kisebb hibákat láttam benne, de első nem is rossz. Na, szerintem, ha ez ilyen jól megy neked, jöhet a harmadik lecke. A harmadik leckével folytatjuk, ami nem más, mint az átfordulás. Reméljük, hogy nem fog olyan szó. Gyönyörű, gyönyörű! Gyönyörű! Oké, nagyon szép. Kérlek, állj fel, és kezdhetjük a negyedik leckét. 1, 2, 3, felvétel. Ja. Na szóval, a negyedik lecke az, amikor már csak hintázni tudsz a fájdalomtól, de hidd el, ez is élvezet. Hogy az első leckét már tudod. De várjál, még kimaradt az, amikor így át kell ugrani egyik. Nem, az a tudcsó. De hát amikor, az már az ötödik lecke, amikor csak a fájdalomtól nem bírunk. Nem baj! Te még nem vagy promis minősítésű. Én vagyok a főnök. Köbö. Na. Na szóval, negyedik lecke köbö. Ennyi. Kell. Nem baj. Kell. Menj át arra, és te elpróbáld meg. Köszönöm. Nem sokára folytatunk néhány hintabiztosi, pályaválasztási, hintabiztosi, tanácsadói tippeket. Köszi. Szóval, egy utolsó információkat adni. Ugye nagyon sokan térnek át a hintázásról a csúszásra. Ezt nem ajánlom. A csúszás az túl monoton. A csúszás jó, hinta meg. Na, szóval. Hinta jobb, mint a csúszda. A csúszdások mondjanak le. A csúszdát bontsák le. Szóval, röviden. Ahogy én leszek a politikus, már pedig az leszek, egyből eltávolítatok minden. Csúszdát és hinta lesz a helyükön. Szóval te már most tanítsd meg, hogy tanuld meg a hintázás alapművészeteit, hogy te átadhassd ezt a kicsiknek, akik csodálkoznak, vagy ahogy egyik ismerősöm mondja, astavá. Ennyi volt a hintabiztosi tanácsadó. Köszönöm. A mellékszereplőnek köszönöm, aki nagyon profin helytált. Továbbra is szép napot kívánok, és profi hintázást. Ne felejtjétek, Japániába kell menni. Na szóval, be is bizonyítsuk, hogy mennyivel jobb a hinta. Utómondattól, persze csak. Kérlek, csúszd le, kedves Bob. Ugye milyen unalmas és monoton volt? Nézzük a fejét. Olyan, mint egy kokainos. Na, szóval, mondd el tapasztalatédet. Melyik volt a jobb? A hinta vagy a csúszda? Egyértelműen a hinta. Szívesen. Én